Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és a mai alkalommal a 3-1-ben projektet szeretném nektek részletesen bemutatni. Ugyanis április végén terveztem egy olyan projektbe belevágni, aminek a végeredménye lett ez a garázs. De mivel 3-1-ben projektről beszélünk, ugye ezért nem csak egy garázsról van szó. Ez a garázs, ami egybe egy fatároló is, egy kisebb műhely, és ami fontos, hogy szénatároló. Elkezdtem gondolkozni, hogy lehetne ezt minél könnyebben megoldani, és minél praktikusabban. És most ennek a végeredményét mutatom be nektek. Majd a videó végén lesznek szépen részletesen képek feltéve, akit érdekel. Ez a kezdetektől, ahogy szétbombáztuk, ahogy megkezdtük az egészet építeni. És ez a projektnek ez lett a végeredménye. Ugye ez volt az eredeti épület. Ez egy ilyen gipsz blokkból álló épület volt, aminek a teteje már nagyba rászorult arra, hogy legyen egy kis felújítás rajta. Hiszen ezt még a 80-as években építették a szüleim. Látjátok, ez az a gipszblokk, amiről beszélek. Lehet, hogy Magyarországon nem ismerős ez a szépítőanyag fajta, ez gipszből és troszkából, tehát ilyen a fűtés utáni elégetett szén maradványból készítették. Nem a legtömörebb dolog, viszont nagyon jó időtálló ez is. Hát ez csak össze lett dobálva ilyen fatárolónak annak idején. És ugye nekem itt nagy szükségem volt, amit korábbi videóimban is említettem, egy szénatárolóra. És elkezdtem elmélkedni, hogy lehetne ezt megoldani, hiszen évek hosszú során, mivel nyúltenyésztéssel foglalkozok már 2007 óta, szénában nagyon sok tönkre megy csak azért, mert fóliával fóliáztam le, nem pedig egy ilyen féleresz alatt van, vagy féleresz alatt van, ezért vágtam bele ebbe a projektbe. Nagyon sokat számolgattam, természetesen túlléptem a költségkeretet, amit kiszámoltam, nem is egyszer, hanem legalább 3-szor, de a végeredménnyel, bár még nem vagyok 100%-ban kész, de a végeredménnyel már kezdek megbarátkozni és megelégedni. Na most ugye itt ez a rész lett nekem a fatároló rész. Egyelőre széna van ide bepakolva. Azt a szénát, ami korábban itt volt nekem hátul, azt a szénát és szalmát válogattam szét most hétvégén, és pakoltam be ide. Ennyi maradt az idei aratásig. És látjátok, itt ezt a részt nem padlóztam le, ezt a padrészt, hanem célom az, hogy oda a padra, ahol van egy ilyen jó pár köbméter tároló felület, ez főleg a kinti részből látszik, majd ide még készülni fog egy lépcső, hogy azon a padon legyen maga a széna. Itt ezen a területen, ahol most áll a széna szalma vegyesen, itt legyen a szalma, és itt pedig a tűzifa, tehát ide terveztem egyszer. Na most ez ugye megmaradt továbbra is, ez a rész megmaradt az ilyen szerszámoknak, limlomoknak, ami ugye minden kertes házban rengeteg olyan dolog van, ami jó lesz még valamire, de a büdös életbe lehet, nem fogjuk többet használni, de sajnáljuk kidobni. Ugye itt már azért csökkentve van az a mennyiség, mert itt azóta már kipakoltam, hogy csak az idén egy ilyen 150 zsáknyi szemetet, amit szemétnek minősítettem. És végül így oldottam meg, a lambériázva van a garázsnak az oldala, falambériával, és lefestettük a feleségemmel ilyen pácra. Itt jól látható. Még van vele munka, mivel hogy még nincs téliesítve. Itt az utolsó pillanatban egy ötlettől vezérelve üveget vágtunk be, hogy legyen egy kis fény is a garázsba, természetes fény. Mert ablakot terveztem eredetileg, de aztán mikor megtudtam az ablakárakat, hogy egy egyszerű kis ablak, amit ide csináltak volna, egy ilyen 70 000 forint lett volna. Így úgy döntöttem, hogy marad ez a fényforrásként. Kívülről ugye falembéria, belülről pedig OSB lapokkal van megcsinálva. OSB lapokkal van végig rakva, és nem tudom mennyire adja vissza a videó, de itt sajnos még mindig vannak olyan rések, amin keresztül átszűrődik a fény.
Holnap ennek fogok nekiállni. Vettem direkt olyan speciális púrhabot, amit nektek is ajánlok a figyelmetekbe, ami direkt az ilyen kis réseknek az eltüntetésére szolgál, teljesen hőszigetel. Holnap fogom megkezdeni ilyen szórópisztollyal ennek a behordását. Jó dolog, hogy nem kell mestert hívnom, és nem kell a mesternek a munkadíját jelen esetben megfizetnem, mert többen kérdezték, hogy nem ugyanannyiba került-e ez nekem, mint például, hogyha szilárd építanyagból építettem volna. Hát egyrészt nem, másrészt a munkadíj fele annyi volt, mert ezt meg tudtam magam, illetve egy-két segítséggel is valósítani, még ha meg is fizettem a segítséget. Itt is vannak, látjátok, olyan dolgok még, amit el kell tüntetni. De a lényeg, hogy kaptam egy olyan hatalmas garást, ami minden tekintetben, én úgy gondolom, egy kocsi tulajdonosnak meg kell, hogy feleljen. Tervezem is ide, itt látjátok, van egy ilyen 1,70 szélesség, tehát innen 1 métert nyugodtan elvehetek, vagy 80 centit, és ide asztalt tervezek, a faltól falig lévő asztalt, ami aztán végig pakoló felület lesz, és kétszintes, és minden olyan kocsi alkatrész, vagy kocsival kapcsolatos szerszámok, azok erre az oldalra fognak így kerülni, falra felakasztva, és a többi, tehát megfelelően rendszerezve. Ez mindig is álmom volt, mert hogy nem volt garázsom, így automatikusan több helyen is tároltam különböző dolgokat, akár a téli gumit, nyári gumit, mindig máshol kellett tárolnom, és szerszámokat, és a többi. Tehát ez egy nagy-nagy lehetőséget ad nekem arra, hogy minden egy helyen legyen. Na most ide még szükséges ugye egy kapu, vagy ajtó, ki minek hívja, garázskapu. Hát nézegettem ezeket a Hörmann kapukat, de rettentő hatalmas ára van, úgyhogy végül abba maradtam, hogy egy ismerősömmel megbeszéltem, aki tud heggeszteni egy ilyen 200 000 forintból kompletbe egy ilyen kaput, és mégse 600 000-et kell kifizetnem érte. Azzal próbálom majd tehát szépen zárni magát az egész garást. És hát jó 2 hónapi munka után, több mint 2 hónapi munka után természetesen, ilyen lett a végeredmény. Itt ugye látjátok, árnyékoló hálóval oldottam meg, hogy eltüntessem ezt a blokkoknak a csúnyaságát, így már annyira nem szembetűnően ronda. És aminek örülök, hogy meghagytam ezt a magasságot, hiszen ide alapból én úgy gondolom, ha csak eddig a fél útig pakolom be, akkor is egy ilyen 100-150 bál szénát vagy szalmát kisméretűt már ide be tudok rakni. Oda a másik 150-200-at, tehát egy ilyen 350-400 bál szalma vagy széna eltárolható. És természetesen mellette több mázsafa is. Itt még maradtak építőanyag nekem, ugye ezekből lesz majd az asztal, amit mondtam, csak ezeket majd szeretném előzetesen lecsiszolni, mielőtt belekezdek megcsinálni, és lekenni természetesen, hogy időtálló legyen, illetve magát ezt a részt is szeretnék majd ezeket a réseket eltüntetni, hogy teljesen pocok és egérmentes legyen, amikor lezárom majd ajtóval ezt a részt is. Úgyhogy tervezek ilyen habarcsot csinálni, homokot hozatok majd ehhez, meg cementet ugye, és akkor olyan gipszes, cementes, homokos habarccsal fogom ezeket a hézagokat kitölteni, amit garantáltan nem tud a pocok vagy az egér átfúrni. És jelenleg ezt a brikettet használom fűtésre, plusz fát természetesen. Ez a briketnek az előnye, hogy nem kell hasgatni, nagyon könnyen, praktikusan tárolható, és nagyon-nagyon jó kiadja a hőt. Tudom nektek is javasolni, aki esetleg fával fűt, de mindenképpen olyan fűtőegység kell hozzá, tehát olyan kályha, vagy olyan kandaló, amiben ha tüzet raktál és már van parázs, és beraktad ezt a brikettet, akkor szinte teljesen el tudod róla zárni a levegőt, mert ő akkor a hő hatására
ennek nem égnie kell, hanem elkezd izzani, és piszok jó hőhatást ad le. Ha nem tudsz vele tüzelni, akkor ezt nem tudod megoldani, akkor csak el fogod égetni, és negyed annyit fog leadni magából hőt, mint amit valahova leadna. Hát eddig jutottam el. Akit érdekel, a vége felé berakom a képeket. Nyugodtan meg tudja nézni, és ha tetszett a videó. Ezt azért csinálom meg, és azért is adom meg, hogy hát ha nektek is tudok adni ötleteket majd, hogy számoljatok, mint számoljatok, mert ezen is sokat kellett nekem is elmélkednem, gondolkodnom, mire Isten kegyelméből megálmodtam azt, hogy miért is szeretnék, és hogy lehetne ezt megvalósítani. Köszönöm a figyelmeteket, további szép napot, sziasztok!